Sziasztok! Elérkeztünk a hullandos videósorozat második részéhez. Az előző részt ott fejeztük be, hogy Juniorral megérkeztünk Hollandiába, a rakodóhelyre. Megvacsoráztunk, és reggel 6 órási rakodásunk van. Ugye a Doki azért nem várt meg minket, mert dolga volt, 4 óra előtt elment, nem értünk oda időben, nem azért, mert egyébként elkameráztuk az időt, hanem mi ugye távolabbról érkeztünk, mint a többiek, azért ez az 1400 kilométeres átállásunk volt. Így alakult, nincs belőle semmi különösebb probléma. Természetesen a mai rész alatt is találtok egy videótartalmat, hiszen lesz benne több ilyen nyersebb percek, úgymond, amikor például a papírokról fogunk beszélni. Történt egy baki is, így némely rész sajnos kimarad a videóból, talán info nektek, hogy Junior vett egy GoPro-t, és én ezt azonnal kézbe vettem, és elkezdtem vele kamerázni. Szerencsére nem túlzottan sokszor, hiszen fókuszálási problémái voltak, és teljesen homályosak lettek a felvételek egy adott része, ezért nincsen például a német útról felvétel, a német kajálásról felvétel, ahonnan tudok, beszúrok nektek, de ha hiányzik, akkor ennek ez az oka. Ilyenkor természetesen vissza kell vinni, ahol vetted, és kicserélik, vagy megjavítják. Kezdjünk bele! Ja. Megszagol. Na persze, szeretnéd mi? Kis ízletes magyar húsit benyalni. Hát nem úgy van az. Illatos? Hát mert zuhanyoztunk. Na, szia! Szia! Nézd meg, hogy nyaliznám. Persze, hús, maci, mikor reggeli csókot szeretnék. Te is szeretnél puszikát? Magadban nézd. Nem akarsz puszikát. Na nézzük. Mit? Szia! Jó reggelt mindenkinek! Megjött a Doki, leellenőrizte a pótkocsit, minden rendben van. Meg is hozták a bálákat, és a bálákat akkor nekünk kell most vasvillával beszórni, vagy? Igen. Aha, jó. Nagyon be se tudom menni, most ez ja, még tol rajta egyet, igaz? Nézem, hogy... Mit tudjuk csinálni? Menj tőle itt csösödbe mászol. Most már rálépett a bálára is. Hát a pofára esek itt kamerával együtt. Snowboard? Nőni fog majd. Hát jó, na tehát itt lenne a pótkocsi, ugye? Kimosva, frissen, üdén. Ez lenne a pótunk. Nincsen benne semmilyen szag. Át van szellőztetve. És akkor látjuk mindjárt a folyamatot, tehát szalmával fogunk bealmulni. És ugye ezt nekünk kell megcsinálni. Mindjárt előkerül a vasvilla. A vasvilla az pedig nálunk van, tehát nem ők adnak. Ez itt a pótkocsi oldalában van betéve. Ebből természetesen van 2. Az ablakokat miért kell egyébként leengednenek? Mi a... Hát csak ne legyünk sötétbe, mert ha porzik, akkor legalább kiszáll. Oké. Vigyázz, légy szíves. A munkaeszköz. Itt nem spanifer, hanem esetenként vasvilla vagy lapát. Van 5 darab madzag. Légy szíves, vágva, ne? Madzagot te fogod. Csak itt tód mellé a kést. Minden vágyam ez volt reggel 6 órakor. Ilyet csináljak. Sok a vágás. Sok lesz a vágás. Milyen vágás? Egy ötvéd madzag? Aztán olyan körülbelül lát. Annyit, hogy elég tudtam dobni, amiközben dobom, szétrázni. Nézni jó?
Akkor két bánáthoz, vagy egyet? Végül. Szerintem nem. De el tud akkor úgy mellém villát. És akkor Ugyanúgy mellém dug be. igen. Aha. Hogy van, leverjük. Bemegyünk. Bemész. Itt már szétrádjuk. Ilyen vastagon kell pakolni? Nem vastagban van. A lengyelbe vastagobban rakni. Aha. Akkor még ezt én szétszórom, ugyanazon mozdulat, amit csináltam, igen. leveszem belőle, így, amit úgy mondtam, hogy el tud szólni. Kb. Ennyi. Hát bocs, ha nincs meg bennem a paraszt ösztön, én ezt tudjam csinálni, városi gyerek vagyok. Vigyázz! Nem az két árnyal, hogy szét legyen. Jó, de előre, amit bedobálok, jó? Ja. Jövök előre. Akkor mondani az újaknak mindig, mamolás közben nem beszélgetünk, mert annak több szívjuk be. Hát srácok, megmondom az őszintén, nem volt nehéz a mutatvány, hanem inkább szokatlan tőle. Én nem nagyon volt lapát az elmúlt 39 évben a kezembe. Ezért engem meg lihegtetett. Nem vagyok az a tipikus fizikai munkás, ezt elárulom nektek. Ez szégyen vagy nem szégyen, se lapát, se kapa, az nem az én műfajom. De élhető, tehát nem hal bele az ember, ketten. Inkább maga a technikáját tanulni, az, hogy ugye becibálni, hogy fogod meg. És akkor most a történet, most megyünk akkor az állatokért, igaz? A rámpára. Igen. Jó. Hát akkor most átállunk a rámpára, és akkor jönnek a vendégeink. Ugye mindig úgy állunk, ha irányítunk valakit, hogy lásd a tükröt. Amíg a tükröt látod, vagy tükröt látod, addig lát téged a sofőr, tehát mindig azt kell figyelni, hogy ő lásson téged.
Oké, és akkor nincs vele gond. Úgyis kijön megnézni, hogy hogy fog ráállni. Mert ez az irányítóknak egy nagy hibája, beáll ide hátra és irányít. És kinek irányít, azt érted? Tehát mindig a tükröt. Ugye abból a tükörből azt kell neki figyelni, hogy ugye ez ahogy fordítja, látod? Tehát nem látja ezt a részét itt, hogy be lenne toljon itt valamibe, de ha nincs semmi, akkor ezzel igazából nem kell foglalkozni. És ugye úgy kell akkor irányítani, hogy a legjobb, hogyha így állsz. Vágod? És mindig a sofőrt, te csak a sofőrt nézed, pluszban az, hogy ne menjenek értelemben semminek, meg van az irányító, aki irányítja, gyere. Bocs, neki mentél, gyere már még egy kicsit, ez így nem irányítunk. Jó, tehát akkor jöhet most a hátfal. Lehúzza az ablakot. És ugye, hát ilyenkor az lenne jó, ugye, hogyha valamivel tudnál neki jelezni. Még egy picit. Jó! Így, és akkor szerintem így megnézzük, hogy be kell, hogy nyúljon, vagy jobban ide kell forgatni, ezt mindjárt megnézzük. Jó, és akkor most így beszegeljük, és akkor erre fogjuk, és olyan beszegeli Junior nevén. Most bocs, a hang egyébként az megtelt, úgyhogy azért most GoPro hanggal halljátok. Így. A másik oldalon. 6 darabot kell bele. Hát megyek veled. Az ablakolás. Csak egy sort zársz fel nekik? Egy sor lesz nekik felzárva? Egy. Második sor Mert mindig marad, jó. Hát ha nagyon hideg lenne, akkor azokból csubogatnánk fel. A ventilátor is mindig. Ja, mert a ventilátor az inkább nyáron kell neki? Vagy Tessék? nyáron kell neki inkább a ventilátor? Aha. Hát valamikor én menet közben is szoktam használni, nagyon meleg van, de általában vagy nagyon keleten van. Hát ez a folyamat az ablakolás.
Ennyi. Akkor start. Elindulás előtti ellenőrzés. Nézzük át a papírokat, amiből van nem kevés. Van nálunk egy értelem szerint egy CMR. CMR, azon általában mindig a rendszámot, darabszámot ellenőrizzük. Átnéztük, annyi, hogy majd itt egy pillanatra. Bélyegzőt, ugye rajta van a hullandnak, ugye ez nagyon fontos a CMR-en, mindig a szállítónak rajta kell lenni, ha nincs, akkor vagy bélyegzővel, vagy ugye ráírjuk. Lebélyegezve, aláírva. Ugye rendeltetés országot ellenőrzzük. Hova kell vinni. Utána van egy orosz állatorvosi papír. Ez szintén úgy van, hogy... Ezt az itteni doki adta? Igen. Oké. És nagyon-nagyon sok pecsétnek kell lennie. És ezt a belarusz állatorvos majd át is fogja fizetesen ellenőrizni. Hát ez a része itt nagyon nem vonatkozik ránk. Itt van a rendszám, 1/5-ös robotba, PX 448, VVX 201, leellenőriztük ezt is, ebből van egy eredeti és 2 fénymásolatunk, nem mindig, de általában itt Hollandiából annyi szokott lenni. Akkor van egy uniós, ezt úgy szokták hívni, hivatalos neve Traces, itt van 1/16-os robot, itt csak a rendszámon feltüntetve, mi, hogy az a szállító eszköz. 1/13-as robotban van a pontos lerakónk, azt most nem mutatjuk, még 35 darab, az is stimmel. És akkor utána van az úgynevezett Routeplan, az útvonal terv, amiből 3 darab van, egy eredeti és 2 fénymásolat. Erről annyit kell tudni, hogy a 5 oldalas, az első oldal az általában mindig a tervezett oldal, fel van tüntetve minden sofőrnév, Kovács Tibor, Dajka László, mennyi a szállítási idő, mikor raktuk föl, hány órakor raktuk föl, a szállítási időnek megfelelően mikor érkezünk, idő, dátum, milyen fajtát viszünk, hány darabot viszünk, ennek a bizonyítványnak a száma, sorszáma, az általában egyezni szokott az előbb mutatott Traces sorszámával, ami itt látható. Utána itt van még feltüntetve a rakomány súlya, ami 16,5 tonna. 16,5 tonna, úgyhogy ez ilyen repülősúlynak számítható. Azt tudni kell, hogy Oroszországban 38 tonna maximum belépő. Mennyi volt egy állatnak a súlya egyébként általában, mi szokott lenni? Hát ezek az oroszba, amiket viszünk, látok, ezek mindig kisebbek. Hát, 500 kg. 450-től 550. Jó. Szállításra szánt négyzetméter hely, és akkor itt van a tervezet, hogy hol fogunk határt lépni, hol lesz a pihentető, hol lesz megint egy pihentető és a lerakó. És akkor ez az oldal, illetve ez a Routeplan, ez most pont egy másolat, mutatom az eredetit. Az első és a második oldal az mindig így van a hollandoknál. És ha ettől eltérsz, akkor rá kell írni? Igen, az pedig úgy van, hogy első, második oldal, itt van egy harmadik oldal, bocsánat, ez a harmadik oldal, itt viszont nekem fel kell tüntetni 4/1-es rovatba, hullámtranszos bélyegző, engedélyszáma a cégnek, ott van sofőrengedélyszáma, utána ott lesz, hogy a szállító eszköznek a engedélyszáma és a rendszáma, itt meg szintén megint be kell nekünk írni, hogy a szállításra szánt négyzetméter az mennyi. Ezt kitöltöm, utána van az a 5.-4. oldal, itt meg viszont amikor én elindulok, és minden egyes megállást azt nekem fel kell rögzítenem. És mivel hogy van ennek egy szigorú szabálya, ami azt jelenti, hogy az első állat 8 órakor lépett a platóra, onnantól számít a szállítási idő. Az azt jelenti, hogy ide nekem az első rublikátba majd azt kell beírnom, hogy mikor fogok megállni, azaz este 10 órakor, mert akkor el a maximum 14 óra, amit lehet szállítani az állatot. Utána 1 órára meg kell állnunk. Tehát nem kell hajtani, csak meg kell állni. Ott 1 óra etetés, itatás, be lesz írva, utána a következő rovatba, amikor odaérkezünk a pihentetőre, hogy
Zbucin 2019, és akkor beírjuk azt, hogy mikor érkeztünk oda, ott viszont már 24 óra állás lesz, és akkor azt Ott mennyi a maximum egyébként, amikor már pihentetőre kell menni? Állítási idő az mindig az első állatnak a platóra lépésének az idejét jelenti, jelen esetben reggel 8 óra. Oké. Onnantól számítottan 12 plusz 2, azaz 14 óra múlva meg kell állnunk 1 órára. Az azt jelenti, hogy este 10 órakor szépen megállunk, ahol éppen leszünk, 1 órát állunk. Azt itt rögzítjük a ruteplánunk 4. oldalára. Oké. Utána van egy olyan, hogy tovább mehetünk még, szintén 12 plusz 2 órát, azaz 14 órát, akkor viszont már kiszámoljuk, a 2, illetve az 1 óra állás, az pontosan 29 óra. És még mindig van egy olyan kritérium, ha 2 órán belül a lerakó, vágóhíd, stb. Érkezünk, akkor még mehetünk hivatalosan plusz 2 órát, azaz összesen 31 órát. És akkor hivatalosan nekünk most 29 óra múlva meg kell állni, ami Lengyelországban lesz, Igen. és ott lehajtjuk az állatokat, mert ők pihennek 24-et, mi is. Igen, Értem szerint lesz egy 24 órás pihenünk. Hát annyi, hogy most effektíve a max szállítási idő az állatoknak nem lesz kihasználva. Jó. Mert nem lesz 29 óra, nem veszünk igénybe 29 órát. Tehát itt úgy néz ki, srácok, most mi itt álltunk lényegében azt mondjuk majdnem 11 órát, vagyis többet is, mint 11 órát. Megyünk másfél vezetést úgymond, tehát összesen. Tehát megyünk ezt a 13 órát, 14 órát, nem tudom mennyire pontosan a lerakó, vagyis a pihentetőtől, és csinálunk megint 24-est. Utána átmegyünk Oroszba, az első pihentetőig, ott megint 24-es, szóval cammagunk, úgymond. Amint végeztünk a rakodással, a papírmunkával, lezuhanyoztunk, ez egy tök jó része ennek az élőállatszállításnak, hogy reggel este tudsz így zuhanyozva, higiénikusan tudod élni az életedet, ezek adottak a legtöbb esetben a rakodó, lerakodó helyeken, illetve a pihentetőkön. Szóval megvolt minden, mehetünk át a lengyel pihentetőre, ahol egy 24 órás, minimum 24 órás pihenőt kell csinálni az állatok miatt. Az útvonalban nem történt szinte semmi izgalom, ami történt, annak sajnos az a felvétel hibás lett, úgyhogy ebből igencsak kevés maradt meg. Amit sikerült még mobiltelefonnal felvenni, azt legalább beteszem nektek, úgyhogy menjünk a lengyel pihentetőre és bandázzunk egy kicsit.
Megálltunk itt Berlinnél, beöltünk egy benzinkútra, tehát nem autóhoffal, hanem a benzinkútra, és akkor nyomunk egy pomeszt, schnitzellel és ilyen jéger, tehát ilyen vadász szósszal. Ezt így 19 euróért osztották, de abban maradtunk, hogy eszünk este is, ugye a lengyelek, tehát hogy ez igazából holnap lesz, mert már most 17 óra 50 van. Ja, igen, az 1 órás etetés, itatás ideje alatt azért elmegyünk majd enni is, úgyhogy duplán leszünk. Most dobálunk, ez így van. Megálltunk ismét itt Németbe, most váltunk, és átnézzük az állatokat, körbejárjuk ugye a szerelvényt. Mehet. Így. Vannak itt a jóságok, megmélyedjenek. Hát ugye a gyerekeket is érdekli. Mi? Persze, hogy érdekli azt. Én csak kutyulit is érdekli. Mindjárt megérkezünk arra a parkolóhelyre, ahol az etetés, itatás lesz nem csak az állatok részére, hanem a mi részünkre is. Én közben egyébként itt a videó szerkesztésben vagyok belemélyülve, úgyhogy előttem az időt, kicsit nehézkes, mert menet közben ugrál az egér, aztán nem olyan egyszerű. Hát az a hír járja, hogy itt a zúzalevest nem tudunk enni, valami mindenképp úgy csináljuk, hogy valami lengyel jellegzetességet, tehát biztos, hogy nem snícelt fogunk enni. Németországban direkt azért is választottuk azt, mert vagy a kolbászt tudod legtöbbször enni, vagy a snícelt, azaz rántott húst. Úgyhogy ennek ezért lett ez kiválasztva. Fizetőkapuk vannak, az egyik kapunál tikettet húztunk, míg ennél a kapunál kártyába fizetsz? Shell kártyával fogunk fizetni. A Shell kártya, DKV kártya, jó, van kártya, mindenféle kártya. Van hölgy, aki elveszi, leadjuk neki. Hello! Hello, hello! Az állatok egyébként nagyon csendesek, erről majd külön fogok nektek beszélni, hogy sokkal jobb most ezekkel az állatokkal jönni, mint amikkel mentünk lefelé Horvátországba. Ők valahogy jobban mocorogtak. Semmi. Tényleg, meg nem maccannának. Azt onnan tudod, hogy behallatszik, hogyha dobognak. Tehát, hogy fékezésre úgy odébb lépnek. Tényleg, szinte semmi. Most hogy lesz parkoló, ezt nem tudom, de természetesen ezt megörökítjük, hogy bejövünk egy ilyen lengyel parkolóba, több mint valószínűleg szinte csak lengyelek. Litvánok szoktak még lenni, orosz. Keleti náció. Kelet, igen. Hát itt német rendszám az nem jellemző. Amit tudok, levideózott nektek, hát végül is egy ilyen autóhof jellegű dolgot kell elképzelni, az, hogy milyen árak van, mindent jó, megpróbálok feltérképezni, bemutatni, amennyire lehet kamerázni. Kelet. A bejárat az már is keleties. Hopp, elengednek, nagyszerű. Hát nézd, nem pici, tehát nagy. Na hát 5.30, mennyi most egy zloty? Hát... Jó kérdés. Hát majd... mondom. Hát, pillanatokat kiderítjük, na legalább teszünk egy kanyart, milyen kamionok vannak. Tachoszerviz. Már is mondjuk nektek. Azt mondja, hogy lengyel zloty 75 forint. 5 volt, akkor tessék felszorozni, és már is megtudtátok. Lengyel, ukrán. Hát nagyon sok lengyel autón is ukránok dolgoznak, hiszen a lengyelek már kim vannak Németországból, és hogy az ukrán sofőröket alkalmazzák sok esetben.
Hát ha mocorogsz így az Unióba, akkor láthatod, és az ukrán ki szokta tenni a zászlót. És igen, sok van belőle. Na talán román kamion nem látni. Bulgár se nagyon. Hát, ez itt a miénk. Ja, helyes. Hát itt meg ugye a kamionos részleg. Hát általában itt Lengyelben is elég jó cuccok szoktak lenni. Hát ugyanúgy megtalálható minden. Cipő. Gázpalack. 6,90. Úgyhogy lehet nézelődni. Hát itt már divatosabbak ezek a zászlók, jackik. Ja, a Scania-s kocka. Dobókocka legyen benne. Dobókocka. De nem világítós, az a baj. Orosz zászló, Renault zászló. Én bevallom, ezeket nem szeretem, ezek olyan, nekem nem szimpatikus. Meg az ilyen aranyozott téma. Hát, van minden. Hát a benzinkút az meg ugye ilyen. És akkor így vannak így a sopok. Így a, hát pia. Szokás szerint is itt azért kultúrát teljesen rendben van. Úgyhogy jobb, mint a német. Ez egy jó választás volt, mert ugye az én levesemből ott alig fogyott, vagy jó sok elfogyott, úgyhogy ez biztos jó lesz. Úgyhogy... Na hát kikértük a kaját, mennyit fizettél érte? Mennyi volt ez a menü? Rajta van magyarul. Magyarul 6250 forint. Krumpli, káposzta, csülök, saláta, zsemle, 2 üdítő, akkor ez a leves, az a leves 78 zloty, akkor ez így néz neki, hogy ilyen vízes és csobog itt mellettünk. Tényleg nagyon kultúrát, nagyon kellemes, ugye zöld. Az fajn, úgyhogy akkor jó étvágyat. Teljesen rendben van ez a leves, ez hasonló ahhoz ízvilágra, mint amit nemrégiben csináltam, ugye beletettem a füstölt buszszintet, majdnem az az ízvilág, annyi, hogy ez a tojás benne van, de egy jó plusz ízt ad neki, úgyhogy ki fogom próbálni feltétlenül. Jó, tartalmas. Jó reggelt, megérkezünk mindjárt a pihentetőre. Ebben az élő állatszállításban engem az egyik dolog, ami a legjobban érdekelt, hogy amikor mondták, hogy pihentetnek, hol pihentetnek? Hol hajtják le az állatokat? Na most ezt megláthatjátok. Itt vagyunk nem messze a belorusz határtól, ugye? Igen, 87 km, jó. Itt annyit tudjatok, például itt Lengyelországban is, hogy itt le kell húzódni hivatalosan, hogy elengedd a mögöttest, hogy tudjanak előzni. Elég vadul néz ki, hogy elsüvít akár 3 kamion így egymás mellett. De hát ez van. De húzódnak egyébként, tehát nem, nincsen tudálás, ez azért van így kitalálva. Na és hát milyen így a 4 kéz? Hát megmondom nektek a frankot, én így a végére igen szépen befáradtam. Aludtam már a váltás előtt egy picit, de itt a végén azért egy olyan 20 perc vezetés, 5 perc ilyen szembecsukás, mert nem igazán ment a történet. Junior nem akartam felkölteni, úgyhogy így el voltam magamnak. Na de hát ez benne van, tudni kell kezelni, tehát abban nem hiszek, hogy bele kell erőltetni, mert a vége az, hogy bebóbiskolta, bemész az árokba. Ha nem megy, akkor nem kell erőltetni. És kíváncsi vagyok erre helyre. Hát semmi extrát nem kell igazából várni, ez egy ilyen istálószerűség lesz, vagy... Igen. Hát tulajdonképpen ez pontosan erre a célra lett építve. Semmi más nem jó, csak erre.
innen majd jövünk ki boltba, mert hát valami táplálékot azért nekünk is. Oda abban sárgával van. Ott ez köszönöm, 900 méter. Így ennyi sétál, az biztos, hogy meg lesz. És ugye most nem ér véget a mutatvány, mert megérkezünk és le kell hajtani az állatokat, szóval nem úgy van ám, hogy rögtön eltölsz, mint egy szalmazsák, aztán jó végezte a dolgodat, nyitsz egy sört, hát nem. Hanem meló van tovább. Hát az a műfaj. Most nem kellene elnézni. Nagyon nyugodtak egyébként ezek az állatok most. Talán itt a vége felé volt egy pici. Ott most az autójárat fogunk kelni jobbra. Pici rugdosódás, de egyébként úgy jól viselik a dolgot. Egy a lényege, úgy vettem ki ebből a pár napból, hogy időben, tehát ott a letérő, akkor időben kezdje fékezni, a végére hagyni. És akkor ezen kell finomítani. Hat kamion van elvileg. 7. Mi ahonnan indultunk és ahol megyünk, az 7 kamion, de hogy most lesz-e másik még valaki, azt nem tudom. Azt mindig akkor tudjuk meg, amikor mindjárt sárga táblát elhagyjuk és belátunk a telepre. De úgy látom, vannak bő. Hol kell bemenni? Fűzfa után közvetlen, nem itt, még tovább egyel. Vannak itt bőven. Kicsit úton kinyugodtam. Kicsit használva van a kijáró, mert látszik, hogy itt él vagy. Hova? Itt azért van. Aha. Nem egészen ilyenre gondoltam, aztán, hogy bejövünk, mi leszünk itt. Jó, és akkor most? Itt egyelőre csak állj meg, megkeressük az öreget, és akkor megmondja, melyik rámpára álljunk. Aha. Jó. Jó, úgyhogy a lengyelmelés teszem? Persze. Jó. Na, srácok, megérkeztünk. A kollégák azok valószínűleg alszanak. De mi ez ott? Mi jött ki? Ide. Jó. Basszultok ide rakom, majd vissza tudod belerakni, mert maximum annyira szintúrat a digadod. Így majd átesszük. Jó van, az is nem? Vagy Nem, ide dobálunk ki. Az ajtót mindig be kell csukni, mert felidobálod a ládát. Fejlő, vigyázz! Tehetőm, az nem lesz szaros, vagy menjen fel ezt a kötényt? Melyiket? Azt a kötényt. Ja, nem lesz lehet szaros. Annyira most le fogsz izzadni, de ezt én is leveszem. Szerintem munkásruhát is bedobom ki most majd. Van ott a két alsógatyám, pár izém. Hogy örülök neki. Ennyi is fönn van. Ha kell kesztyű, az meg ott van, ahol bedugtad. Mindegy. Két oldalra kihányjuk, és utána ők szokták elhányni? Vagy... Jön a kis gép, a csávot, Ja? ezt így betúrja így. Ja.
autó az olyan, Hű. ezt a rámpáját ketté is lehet nyitni. Kiamulásnál én sose így szoktam lenyitni, hanem kinyitom, mint a hűtős. És akkor ezt tudom nyitni, és akkor tudok ide is dobálni. Ennél pótnál nem tud dobálni, mert innen még egyszer le kell dobni. És akkor dupla szinten ki kell szedni a szart. Szép? Dupla szinten ki kell szedni a szart. Veszed is? Megy. Ja? Jó, nem zavar, csak mondom, kérdezem, igen. Így kettőt mondom, hogy friss szalvás, visszavalunk. Hűha. Innen oda dobjuk, előre, amoda, és akkor színpadot meg Igen. megint jobbra. Igen. Ez ilyen egyszerűen ment. Ide kattint, oda kattint. Kellett benned csavarni, mert Hú. Szagos meló. A kialmolásnál, ha van lehetőség, a kollégák szoktak segíteni, ahogy tette ezt nekünk. Csabi is jött, és így közösen pillanatok alatt ki tudunk almolni. Ilyenkor a pihentetőn természetesen nem kell kimosni a pótkocsit, csak almot cserélünk. Na, eljöttünk ide egy boltba, hát rengetegen vannak. Hát szokásos cuccokat lehet ugye találni. Ugye itt áll a sor vége. És azt mondja, hogy Vezetem a tejet, de ezt szoktam mindig. junior. Jó. Úgyhogy szokásos cuccok vannak, bevásárolunk, hogy tudjunk főzni. Valamit visszamegyünk, és akkor összeütünk valami tarjaféleséget. Cégnek van egy ilyen, vagy a sofőrök részére van egy ilyen Skoda, ezzel ki lehet jönni a boltba. Hát ugye a bolt nem nagy, de ennyi van itt, és hát igen sokan mászkálnak idebe. Amikor végeztünk a bevásárlással, visszajöttünk a pihentetőre, viszont a lengyelek is, illetve a hullandos konvoj is elmegy. Fogunk még velük találkozni az orosz pihentetőn, így viszont legalább bőven lesz helyünk. Csabával, Balázssal főzünk egy jót, és összeütünk egy nagyon frankó kaját. Beültünk ide a kantinba, vagy nem tudom, ez minek nevezik. Bemutatom nektek akkor Balást, Csabit, és mellé a némi alkoholt. Ezt a pálinkát faterom küldte a csapatnak. A csapat sajnos elment, ugyanis mi elkéstünk a holland felrakóról, így megcsúsztunk egy picit, így a srácok már előttünk vannak, de egy panyolai elixírt fogunk azért mégiscsak megkóstolni. Annyit, hogy találtam itt a kocsi gazdájánál egy ilyen kupicát, nem tudom pontosan mi a neve, és ez helyi jellegzetesség. Minek hívják ezt egyébként így, mindegy, pohárka, vagy akármi, pezsgő,
Ti pesgőztek, de miért pesgőztek? Mert nagyon finom. Nagyon jó. Én még nem kóstoltam, de mindjárt Ez eredeti szovjetkori igneszkő. Ez nem magyarországi, hanem... közben annyi a probléma, hogy odakint szakad az eső, hogy már csak ketten vagyunk. Ami még vár ránk, utána egy husi, viszont a kés az kimaradt a kamionba. Ez vár ránk, úgyhogy ez nem az a megszokott tétel, amit én szoktam készíteni, sokkal jobb. Tomb és tarja meg oldalas sütve. És mivel fásoltad, nem? Hát ilyen készpálca, ilyen gyorspálca. Ha ugye nem volt idő, ugye reggel döntöttük el, hogy mi legyen. Meg akkor ilyen fokhagymás saláta, meg ilyen tejfölös fokhagymás saláta. Jó reggelt mindenkinek! Mai napon megkezdjük utunkat Oroszország felé, szól jön a határlépés, papírozás és így tovább. Mindjárt megmutatom nektek a pihentetőt, zuhanyzót, WC-t. Bent már készülődik a szalonnás tojás, kolbásszal, kávéval, ami rám fog férni, ilyen pofán van reggelente. Az a tegnapi 2 feles pálinka, tényleg nagyon keveset ittam, meg is mutatom, itt van a teljes üveg, majd a kollégáknak odadom. Oké. Nézd, hogy jóra vágódik. Oké. Magam sem tudom, minek jövök. Be vagyok fáradva. Lehet, hogy elég lesz. Hát, hogy egyedül egy ilyen kihamulás, újra visszahamulás, akkor másfél óra segített a Csobit. Srácoktól, úgyhogy srácok, örülök szépen, hogy találkozhattunk. Nagyon-nagyon finom volt a kaja. A srácok, jó utat nektek, ti mentek fel Németországba. Német belföldés után, vagy majd szerdán kapunk egy német magyart minden. Úgyhogy csütörtökre jövünk haza. Oké, hát jó utat nektek. Szoktak itt valamit mondani egyébként, itt helyi jellegzetes, ugyanaz gumifákat, meg nem, semmilyen jellegzetesség nincs. Azt nem értettem, de oké. Bízom, hogy nem az anyámat szittad, az jó. Oké.
Egy rövid videó nektek, a határ mellett állunk, benzinkút, kamionos parkoló, hotel, bolt. A benzinkút, figyeld, csak hogy felvezessem nektek, tehát tudsz veszel izzót, tahográf, gyújtó, igen, körbe megyünk, és a következő ablakhoz felmegyünk, illatosító kesztyű, illatosító, hadd ne kommenteljem nektek. Meg is érkeztünk, tehát a parkolótól alig, hogy jöttünk egy lámpát, az előttünk lévő kamion már villog. Hát itt a sor vége 11 kilométer, és mi pedig megyünk el mellette. Ilyenkor lassan mész, vagy? Hát azért a 40-50 azért mész. Tehát nehogy valaki, ugye ezeket a kamionokat ismerik. Na úgyhogy láthattak egy ilyet is. Határra való megérkezés, ha Ponyvában lennél, akkor ez bizony vasárnap itt a vége. Ez szerinted, tippre, amíg ez a kamion, ez mikor fog átmenni? Csak tudom, hogy ez nehéz, szinte lehetetlenség megmondani, de ez 24 óra vagy? Hát szerintem csak. Több mint 24 óra. Na srácok, íme a keleti, amiért én utáltam egykor a keletet, na ez. Mert ez úgy néz ki, hogy értsétek, hogyha ez úgy működne, hogy te elalszol, és a mögötted lévő majd szól neked, hogy menjünk előrébb, akkor oké, elaludtál, nem keltél fel, az összes mögötted lévő ki fog előzni, ha van közted egy korrekt, akkor már melletted, legfeljebb megnyomja a dudát, felébredsz, addigra megelőzött lett 50 kamion. Na ez a probléma, tehát ébren kell, hogy legyél végig, utána hódfáradtam, majd papírozzál. Egy magyar. Egy magyar, srác. Nekünk így élő állattal ez így oké. És a hűtős is kivárja ugye a sort. Esetleg mondom, jönnek majd mögöttünk, tehát bevezárkózunk mögénk azt, hogy... De itt még nem nagyon volt rá példa, itt még nem nagyon mernek eljönni. Ott majd, amikor elfordulunk balra, mert ez az úton most lesz egy... Ez pontosan rávisz a személy határa. Mielőtt el fogunk fordulni balra, ott meg kiírsz a sírba, hogy tranzit, meg tír, de elfordulunk balra, és onnantól még körülbelül egy olyan 3-4 kilométer lehet a sor. Ott már dupla sávos lesz, és ott a vége felé ott már szoktak olyat csinálni, hogy akkor eljönnek. Na, az kivágott elénk. Hát az annyi, hogy csak azok elindulnak. Ja. És például én nem szoktam átmenni, hogyha most úgy van, akkor rossz volt velük. kívánok, azt megyek utána egy darab. Ha most nem lenne záróvonal, akkor szépen kimennék, és akkor tovább. Hát a céget azt úgy ugye azért megszokják, hogy azért Holland mászkál erre, tehát tudják, hogy nem a ponyvás előzi a sort. Hát ha ő előzni, akkor CB-re biztos, hogy előre szólnak, aztán vagy téglát kivágnak eléd, legalábbis nem tudom, működik ez. Hát, hál' Istennek, nekünk még nem. Nektek nem, de nekem mondták ezt, hogy úgy menjek el a sor mellett, hogy ezek összecébéznek, az biztos igaz, hogy nagyon rá fogsz fázni, ha te így elmész a sor mellett. Na most olyan működhet, itt közben egy parkoló, az én tapasztalatomat mondom közben nektek, hogy Ukrajnába jött egy kis katona, feljött a sor mellett, hogy el akarsz-e menni a sor mellett, és mondjuk 50 euróért felmehet, és ő felkísért. Az is csak bekísért a terminálba, te még ott is álltál 10 pár órát, csak ezzel az araszolással elkerült. Most annól, mivel mi nagyon csórók voltunk, így ezt nem tehettük meg. Ha az odaszólt a Góri, hogy ő fizeti, akkor igen, de a Góri az nem fizette. Hát igen, srácok, tehát a keleti pályára nagyon sokan ezért nem is nagyon vágynak, mert ezt... Jó, napidíjban most mondhatod, hogy el vagy, de nem. Itt nincs WC, itt... Hát igen, csak a napidíj rendszerre is, hiába most nem magát a Hollandot mondom, napidíj rendszer van, de most oké, hogy van itt egy ponyvás és napidíjban van, de akkor is megvan adva, hogy mikorra kell A-ból B-be érjél. Igen. Nincs időt úgymond. Hát meg ez, hogyha lefeküdhetni, tudod, ez, hogy ki lenne találva egy rendszer, ahogy én ezt álmaimba képzelem, hogy itt megáll, itt például Ukrajnában annól azt mondták, hogy figyelj, 11 óra függönyözzél be, majd én kopogok. Akkor nincs vele probléma, mert kultúrát vannak itt mondjuk toj-toj WC-k, és valaki jön, és nem lehet előzni. Tehát ezt mondjuk ellenőrzik kamerán, és úgy megbüntetnek, hogy előbb-utóbb kiszivatják az olyan embereket. És akkor azt mondod, hogy kultúrát, de ez így nekem, ez nem tetszett annól a keleti pályába, tudjátok, hogy úgymond meg kellett küzdened még itt is a sorba a többi kollégával, és ébernek lenni, de nem tudsz éber lenni, mert ide se lehet a 11 órás vagy 10 órás vezetésed végére, majd még arra szólt végig, az pedig ugye a tahográfilag meg se kérdezte, persze, hát arra szólni fogsz, mert a rendőr nem hülye, belemozdulsz és csinálod. Hát ez ezzel az élettel jár. Persze ugye CMR-rel tudod igazolni, hogy te így jöttél. A tábla az már nem látszik, mert pont álltak a kamionok. Azt hittem, hogy kukucsi, kukur.
Kukuriki. Kukuriki felé megyünk, tehát nem Kukutyin. Itt például itt ma nem állnak be, mert ott még nem tudom mennyi lesz a sor vége. De itt honnan tudják, hogy mehet? Szokott kijönni egy ilyen kis katona, kis busszal valami. Aha, hát akkor de akkor várj, el se tud menni nagyon a sor mellett senki. Innentől lesz most dupla sáv. És az, amit tegnap mondott a kollega, a nézők nem tudják, miről beszélünk, a középső táblán régen nem csak a nyíl volt, hanem föl volt téve a nyíl mellett egy ló, magyarán mondva, hogy lehessen tudni egy élő állat. Megállni és várakozni tilos az egyértelmű, de ott már vége fele szoktak ugyanúgy megállni és várakozni, és nem tudok vele mit csinálni. Ott egy kamion valakit kerülget, vagy kijött középre. Hát ott is, már meglátjátok, nem tudom, most lesz rá például, aki alszik, az fogja és vagy a pótkocsi végére, a láthatósági mellé kicsomózza, vagy a tükörszára. És akkor azt már tudja, aki jön mögötte, hogy azt ki kell kerülni, mert ő nem fog megmondani. Ja, és akkor ne is dudáljon neki. Persze. Aha. Eddig egy sofőr volt, akinek járt úgy a száj, tehát látszik, hogy valamit káromkodik, mert lehet, hogy csak a fülkét látta. Magyar kollega. De amikor elmész mellett, akkor már tisztában van vele. Tehát élő állat van, nem állsz be a sorba és kész. Mert itt nagyon szigorú idők vannak, nem ránk, hanem az élő állatra. Ó, csak nem egy WC. Bal oldalt. Van itt több is ám, csak lehet, hogy pont úgy van, hogy nem látjuk. Jó, hogy nem látjuk. Aha. De ha itt nincs, nem áll senki kamion, szoktunk úgy is jönni persze, akkor itt vagy 6-7-8. Hát a felvételből kiderült, már több mint 6 perc, mondom, 7. perc jövünk a sor mellett. Itt pedig valakit kerül. Nem lesz, pont lehet, hogy egy olyan lesz, aki alszik, mert nagyon kerülik. Mindjárt meglátjuk, hogy hát nem lenne, hogyha bejönnének elénk, mert Hát ilyenkor nem szoktam velük szórakozni. nem is, hogy a fékezés miatt gondolom, hogy... Tehát, hogy na most például hát ez nem fog kijönni. Érdekes, hogy nem húzgálják ránk a kormányt, tudják, hogy mi van, hogy van. Nincs neki mellé. Hát ez most csak ott áll, mert látom, hogy fenn van, meg kim van a keze. De mondjuk a tükörbe hajtva az is egy jel, hogy ennyi. Igen. Az most épp intenzíven teográfot nyomkodtan néztem a pihenőjét, hogy mennyi van még, mert nem akar rámozdulni. Mert pihenőben nem szoktak, te betartják itt is a szabályt, vagy? Hát, nem tudom a szabály, hogy mit enged meg tőled, hogy most lehet arra mert... Volt egy nem illatos kollega, akivel beszélgettünk, azt mondta, hogy végig arra szólt, most mondok itt számot hasonlító 5 km sort, de már a munkaidő mindenen lejárt neki, és utána kivette a pihenőt, pár nap múlva kivette a lengyel inspekció, nem szólt egy szót. Hát igen, mert most ezt hülyén, aki gondoljátok el, hogy kiveszed a pihenődet, majd... Aha, ott van egy mellény. És be is van függönyözve. Tehát kiveszed a pihenődet, majd utána arra szólsz megint 11 órát, megint lejár mindened, érted? Tehát akkor büdös életben nem fogsz átjutni, ezzel jár. És itt egy mellény. Majd a kamerákat eltűnt, hogy ezt vegyem is le, akkor ezt a... Ugye neki most így van. Most még nem kell. Azért leszedjük. Hát tudod, nehogy valamit azt higgyék, hogy itt mi titkos felvételek készülnek, tudod, amiről mi nem is fogunk beszélni. Azt, aki járt erre, azt tudja, annyit elmond, igen, tehát hogyha valahol fizetned kellene valakinek, vagy igen, valamiért, semmi erről a videóban beszéd nem lesz, rendőreket nem veszünk fel, vámosokat nem veszünk fel, nincsen semmi, mert a vége az, hogy esetleg a cég jár pórul. Ennyit elmondok, hogy igen, hülyét nem csinálunk senkiből, tehát vannak dolgok, de nem beszélünk róla. Ami nem beszélsz, az meg nem fáj alapon, úgyhogy határon maximum az, hogy hova kell mennünk, annyit fogunk felvenni, és bum, itt meg is áll a lényege. Itt is van egy parkoló. Hát az ugyanúgy, mint mondjuk Záhonyban, ott is vannak ilyen parkolók. Mi például annó úgy csináltuk, hogy felvittük a kamionokat, letettük a parkolóba, hazamentünk hétvégére, és akkor vasárnap estére, mire lement a sor, vagy már jóval kevesebb volt, úgy mentünk vissza. Vagy át is vittük Ukrajnába, ott betettük a parkolóba, és onnan mentünk haza személyautóval. Hát innen ugye értelemszerűen ezt nem tudod megcsinálni. Végigveszem nektek az egészet, akit nem érdekel, az úgyse nézi. De ilyet nem fogtok látni máshol, hát kamion kiállítás az van. Aki erre járt, az pedig rá tudja, hogy ez ezzel jár. És egy magyar. Hát mondom nektek inkább közben rendszámokat. Jó, mik vannak? Lengyel, orosz, belorusz,
lengyel. Nagyon sok Ez is szerb lengyel. van, azok most ilyen Bratyiba vannak a Putyinnal. Aha. Az volt a határ? Igen. Aha. Az a szép ilyen toronyszerű, az már a lengyel. Most innen akkor nekünk még lesz még egy, de itt vámolunk be mindent, tehát már mi beérünk egy ilyen, nem? Ez csak az hogy említsük, akkor ez csak, mit tudom én, a magyar kilépő lesz. De amikor beléptünk be, amikor... Átvisz a hídon, utána lesz az ukrán. Na itt most azt, hogy átmenjünk, az még plusz 9 km, és akkor fogunk belépni a belarusz terminálba. Igen, de az már egyben egy ilyen vámunió, tehát Oroszországban már nem kell bevámolnunk, tehát már akkor nem. Aha. A orosz az 2012. augusztusától vámunióban van a kazakokkal és a belaruszokkal. Okay, Magyarán mondva most egyszer vámolsz, üzbék fuvarba, akkor most itt a belarusz megcsinál minden vámpapír, stb. És a legközelebbi, ahol nekünk elő kell venni a Dirkarnit, az majd a kazak kilépő és a üzbék belépő határ. Itt például szoktunk csinálni, hogyha nagy a sor, ott behajtani tilosnál bemegyünk, de most nincsen nagy sor, ezért most itt a kollega ez biztos nem fog bemenni, az azt már látom. Ha ott megyünk be a behajtani tiloson, akkor valamikor olyan kukacos a vámos, a lengyel, akkor ott problémázik, hogy mi megyünk be. De valamikor meg azt mondja, hogy ő int, hogy menjünk át oda. Itt majd látod, a csáv azért megy lassan, mert ott megy át a mérlegen. Még esély lesz rá arra, hogy fogják és majd, hogy álljunk a mérlegre rá. Nem itt, hanem majd bemegyünk, és a vámos mondja, hogy mérleg, kantál. Sokan vannak a határon, ilyenkor most az van, Na bejöttünk az útlevél ellenőrzésen túl vagyunk, bejöttünk egy ilyen parkolóba, itt mennek el ugye a sofőrök terminálba. Bocs, csak közben rossz lett a hang, mert a hangfelvevő leállt, úgyhogy most egyelőre ilyen GoPro hang, elnézést kérek, de mindegy. És akkor most azt csináljuk, hogy beáll Tibi a sorba, elmegy papírozni, én pedig akkor közben már arra szólok egyúttal. Ez alapból nem így szokott működni, mert be tudunk menni és rögtön rá tudunk beállni a doktor rámpa kontroll, és a doktornak a rámpájára. Aha. Ott szoktunk kezdeni, de olyan nagy, itt a Halszálkában mindenhol sorba, látjátok itt is. Azért jöttem most ide különben, mert hogyha én bemegyek és megbeszélem a dokival, akkor pont itt szemben lesz egy sorompó, és ha odaérünk, akkor vagy sikerül, vagy nem. Azt mondja a doki, hogy oké, meg tudja oldani, és akkor ott mi kislisszanunk, megelőzünk, mit tudom én, 230 darab kamion, csak egy hasonlított számot mondok, de múltkor se engedtek ki. Egyszerre két sorompót nem nyitnak ki, ez a lényegnek. Jó. És most azért, mert körbe spakolsz a 200 valami kamion nem előzzük ki, hanem... Hát de, valamennyit kielőzünk, mert most ez a Halszálka, kimegyünk és csinálunk egy ilyen S betűt, ott meg még többet kell vonaszolni. De majd kiderül. Majd mindjárt kiszállok, bemegyek, mondom a dokinak, hogy mi van. De a lengyelek, akik a pihentetőn voltak, azok már ott vannak bent. Úgyhogy valamilyen úton, módon ők is előre tolakodnak. Bekereszkedtem egy WC-re, megnézzük ugye ilyeneket is, ez egy határon egy WC. Aha. Hajde, teljesen jó illat van, tessék. Ebben mérjük le, tiszta a WC. Na, elég gyorsan sikerült átjutnunk, úgyhogy megoldottuk, nem volt probléma, tehát így egy bő óra alatt végeztünk ezzel, és íme itt lennének a pecsétek, tehát ez a 3 pecsét került rá, és akkor jöhetünk. Itt pedig lesz a... Ezt fogjuk leadni. Ezt fogjuk leadni, ez a kiengedős akkor. Igen. Ez a kiengedős. Ha itt nincs meg bármelyik pecsétve, amelyik kontroll nem történt meg, akkor itt még vissza tudnak forgatni. Akkor visszazavarnak, igen, hogyha. De mivel megvan így, zöldre vált és tűz. Meg volt az útleveles. A lengyelektől elbúcsúzunk és megyünk ismételten a sor mellett, amit csak tudunk. Kimentek a dögösök. Azt mondtam az előbb. Ja, Elmentek. Be vagyok még kábolva. Micsoda festés a kamionon. Hát úgy látom, a dafok vannak többségben. Hát be van, még ilyen új Scaniát itt nem láttam most a sorban. Az nem azt jelenti, hogy nincs. Scania van, mert pont ez a sárga és egy Scania. Egy dudaszó nem volt még, azt teszem hozzá, tehát nem, sehol nem hallottam egy dudaszót. Hát nem csak téged, hanem úgy alapból, tehát hogy... magát a céget. De nem úgy értem, hanem hogy, tehát, hogy kamionok között jön, most nem is ránk gondoltam, hanem hogy jöttek kifele, már szokták már verni a dudát, mert ugye mindenki menne, Halszálkából jönne ki. Ebből a szempontból viszont egy török határ az érdekes.
egy hülye százat csinál a lapon, egy megnyomja a dudát, és onnantól kezdve csak a koncert. Aha. Itt látszik meg, igaz, hogy mennyien jönnek kifelé. Határlépés a jobb egyből. Hát ez a polis gáz az egy kicsit most nekem ilyen furán jött ki, mert hogy Oroszország az ugye gáz nagy hatalom. De hát hozzák befelé, akkor igen. Csak a polis gáz volt ráírva, hogy az úgy jön le, hogy az lengyel gáz. Na mindegy. Túl gondoltuk a dolgot. Vagy én. Ez a Magnum az nem mai volt, hát azért vannak itt régi Volvók. Most van ez a pont az, amikor ha fejünk tetejére állunk. És tudunk mit csinálni, mert addig itt minket nem fognak kiengedni, hiába jöttünk előre, míg ott előttünk a sorompó előtt a hídról le nem ül annyi, hogy a lengyel katonait meg nem nyitja a sorompót. Ilyenkor ez az MAN-es az előnk fog engedni, úgy gondolod? Hát annyi, most lehet, hogy ő ki fog menni, de következő utána fogunk is menni. Hát akkor srácok. És azt tudjátok, hogy ahogy átmegyünk a hídon, természetesen lekamerázom, pont a fele az a határ, onnantól kezdve hivatalosan is kiléptünk. Ez egy folyó. A folyó, effektív, igen. A határ az a folyó. Kilépünk az Unióból. És akkor meg is indulunk át. Hát nem versenyzünk senkivel, srác elmegy. És akkor íme a kilépés pillanata. Beengednek a mögöttünk lévők. Hát bejött mögöttünk más dögös is. Ja, igen, a dögös, ez egy így hívják az élőállat szállítókat. Dögösök. Na srácok, a híd fele, és elbúcsúztunk az Európai Uniótól. Úgyhogy található itt vagy van itt egy folyó, meg nem mondom mi a neve ennek. Azt hiszem, hogy Tug. De mindjárt ránézzük. Hát kiírom nektek majd, hogyha nem jót mondtunk, jó? De úgy emlékszem, hogy Tug. És itt lesz a piros csík. Bejött mellénk a dögös, úgyhogy ketten megyünk együtt, és a bizonyos piros csík hivatalosan is átléptünk. És eddig jöttünk. Innentől kezdve a felvétel olyan lesz, amilyen jó, ezek ilyen, megpróbálok azért úgy, hogy nem arcokat, hanem valamit lássatok bele. Itt a kamionok végig szépen parkolnak, és megyünk be az épületbe, de ide már azért engedély kellene, úgyhogy csak úgy óvatosan. Na srácok, itt a regisztrálás. Azt mondja, hogy 448. Igen. Adjén. Mindjárt kiadja, oké. Ez a 3. Igen, és ott megjelenik elvileg a rendszámunk. Igen. Majd valamikor. Eljövünk az emeletre. Van egy bolt, hát megnézzük, jó, mit tudunk. Rögzít a vámmal egyébként végeztünk is. Idővel kérek szépen 17 óra 3 perc van. Itt is itt a sex shop, hát igen. Sex shop mindenfelé. És alkohol. Kicsi kávé. Mennyiben van? Csoki például ez a sneaker, az 383. Belarus nem tudok váltást, hogy mennyi. Kicsi kávé 371. A Magyar Nemzeti Bank nem jegyzi. Van Stukker hegyek, mindenféle Stukker van. De az dugós, csak szólok, hogy az innivaló. Innivaló persze. Ott állunk ugye szélen. Hát befelé is áll a sor rendesen. Mi végeztünk, sofőrök várakoznak kint, és itt még egy ilyen kávézó jellegű dolog. Lehet kajálni, pedig a bolt, hát igen, párnákkal, mindenféle finomsággal. Megjött a leveske. Hát nem tudom mi a leves. Nem tudjuk. Én úgy döntöttem, hogy kiderítjük, hogy illatra jó. Amúgy fizettünk 3,74. Jó. Tehát figyeljetek ide, bármilyen legyen ez a leves, megígérem nektek, megfőzöm nektek, jó? Úgyhogy ezt valamelyik következő részben, amit itt éttünk,
különlegességet igyekszem nektek megfőzni, már csak le kell valakivel folytani, mert Cyril betűvel van kiírva, és az nekem ott N3, CB, X akármivel van, azt én nem értem. De az, hogy ezen is rajta van. Nem vágom. Aha, itt van, nézzétek. Ő az. Tehát ott látod, N3, aki hülye, tudok én olvasni, C, B, E, X, E, N, Konyec, C, román. Nem? Valami mindegy, jó. Oké, tehát 1,50-es. Illatra elmondom nektek olyan, kicsit elközbe kell állni, mint hogyha rakott karfiolt, komolyan, mint a rakott karfiol lenne levesbe. Jó, úgy tippeltem, komolyan, mint a rakott karfiol, de szerintem a karfiolban nincs. Valami tejfölös darabok vannak rajtam. Gondolom, ennek ilyennek kell lenni, nem azért, mert belekeverték hidegen a tejfölt, vagy nem tudom. Gyengén fűszerezett, nincsen semmilyen jellegzetes íze. Hát a gasztronómia, amire én nagyon kíváncsi voltam régen, hogy kijöttek ide sofőrök és elmondták, hogy jártak Üzbegisztán, Tadzsikisztán, Libanon, és nekem az első kérdésem az volt, gasztronómia. Direkt te hülye vagy? Amit otthonról vittem, az aranyászok, meg a konzerv, az volt. És ezt hiányoltam. Oké, beszélj, erről még később beszélek, tehát ezt a levest azért szerintem meg fogjuk főzni, Laci konyhában majd egyszer az orosz úton talált leveseket végezzük. Véget ért ez a rész is, nagyjából 2, de inkább azt mondom 3 hét múlva következik útvonalunk utolsó, befejező része, azután pedig jön a jármű bemutatás, illetve a kamionos történetek második része, amit Junior fog előadni. Szóval, ha van kedvetek, akkor szerintem 3 hét múlva tartsatok velünk. Sziasztok!